Ismeri a Ceragemet? Gerincbántalmak, lumbago, ízületi fájdalmak vagy vérkeringési problémák esetén próbálja ki ingyen a világ első Ceragem termomasszázs készüléket. A dél-koreai piacvezető termékében megbízhat. Több év műszaki és klinikai vizsgálat után az angliai BSI intézet orvostechnikai eszköznek minősítette. Hazánkban 4 kórház és az Orki adott ki szakvéleményt, így itthon gyógyászati segédeszközként kapható mindennapos házi használatra. A Ceragem E egyedülálló jogvédett, így mások nem gyárthatnak ugyanilyet. A Ceragem egyesíti a mokszázást, a kiropraktikát, az akupresszúrát, a masszást és a hőterápiát. Horgas Eszter fuvolaművész is ezt használja. Ellazítja a gerinc melletti izmokat, stimulálja az idegszálakat, enyhíti a fájdalmakat, javítja a vérkeringést, erősíti az immunrendszert. Érdeklődjön a térítésmentes bemutató termeket üzemeltető hivatalos termékforgalmazóknál. Ceragem, váljék egészségére! 4 éves kortól bárki használhatja, gerincbűtét esetén csak 3-6 hónap múlva ajánlott. Specifikus esetekben kérje ki kezelőorvosa véleményét.